Sziasztok! Július 31-e van péntek, és most megint úgy adódott, hogy rá tudtam beszélni a Tomit arra, hogy ma menjünk el vásárolni, és ne holnap, mert az az igazság, hogy ugye jön itt az egyre melegebb idő, hát most sincs hideg, szóval nem akartam szombaton reggel elmenni, mert aludni akarok végre, mert az agyamra megy, hogy mindig reggel 5-kor kelek, ha kell, ha nem. És ha szombaton mentünk volna, akkor is nyitásra akartam volna menni, hogy minél hamarabb túlessünk a vásárláson, illetve nem tudom, behaladszik-e a mentőautó zaja. Szóval, de mindegy, most akartam túlesni rajta, viszont mivel hogy hirtelen jött a felbuzdulás, ezért nem nagyon gondoltam át, hogy mit akarok enni a jövő héten, és kizárólag a hétvégére vásároltunk. Ráadásul most a Tomi is pont reggel az anyósommal volt vásárolni, úgyhogy leginkább akkor megvette azt, amire szüksége van, úgyhogy most azt fogom megmutatni, hogy miket vettünk most a hétvégére, és elárulom, hogy mit fogunk főzni. Hát kezdjük itt. Vettem 4 fej kukoricát, vagy csőkukoricát. Most azt hiszem akciós volt, hogyha 3 darabot vesz az ember, akkor az egyik az ingyen van, mármint hogy a negyedik, mindegy. Úgyhogy általában a kukoricát én vacsorára szeretem enni. Aztán vettünk egy paprikát, fölöslegesen, mert hogy még egy csomó paprika van itthon, csak hogy mivel általában a boltba, ha megyünk, akkor így szétfröccsenünk a Tomival, és akkor így pakolgatjuk be a cuccokat, és ezt már így a kasszánál mondta, hogy minek veszek paprikát, amikor van otthon, úgyhogy vettem egy paprikát, ez megint a pico de gallohoz kell, és vettünk 3 szem paradicsomot, lehet, hogy egy is elég lenne, vagy 2, mindegy, ez is a pico de gallohoz lesz. Aztán megint hoztunk egy háló hagymát, mert igaz, hogy csak 1-2 darabra lenne szükség, vagy pár darabra, de megint olyan rondák voltak a hagymák, úgyhogy kénytelen voltam, mondjuk ez se a leggyönyörűbb, de hát kénytelen voltam ilyet venni, mert ez legalább valahogy kinézett. Na, itt van 1 kiló darált pulyka hús, ez most akciós, de az is lehet, hogy azért, mert viszonylag nem sok van már hátra a lejáratáig. Minden esetre ebből holnap megint tortillatekercset fogunk csinálni, vagy igen, mondjuk úgy, hogy tortillát. A fele az megy be a fagyasztóba a Tominak, és a másik feléből fogjuk megcsinálni a húst. Ezúttal nincs itthon még plusz ilyen fajita fűszer, vagy takófűszer, úgyhogy ezt most itthon fogjuk kikeverni. Ehhez a tortillához vettem egy konzervkukoricát, mert az nem erre való. Én szeretem a kukoricát a tortillába, ami nem fogy el, az pedig megy be a fagyasztóba későbbi felhasználásra. Ugye, amit múltkor ettünk tortillát, az is ilyen konzerv kukorica volt, ami a fagyasztóban várta azt, hogy fel legyen használva. Aztán vannak itt ilyen tejtermékek. Most megkívántam a joghurtot. Igaz, hogy görög joghurtot szerettem volna venni, de az egy darab nem volt, és nem akartam ezt a görög joghurt stílusú joghurtot venni, mert az 400 g-os volt, és arra annyira meg nincs szükségem, úgyhogy vettem egy sima 3%-os joghurtot. Na, ezt a protein desszertet is magamnak választottam, mert hát egy kis nyalánkságra vágytam, úgyhogy hát ez ilyen mogyorós, én csokisat akartam volna, de csokis nem volt. Aztán hoztunk haza 2 kefírt, ez a Tomié lesz, illetve Tomi reklámozta azt, hogy ez a 0%-os jogobella tök jó, csak én nem akartam gyümölcsös joghurtot venni, úgyhogy mindegy, ő azért magának vett egyet, ha már itt nagyon reklámozta. Aztán ezt a kasszánál láttam, ezt a kókusz vizet, vagy italt, ezt mindjárt meg is fogom kóstolni, úgyhogy ilyet még nem ittam soha, de majd most kiderül, hogy milyen. Aztán Tominak hoztunk haza egy konzervbabot, mert ezt majd a tortillába bele szeretnék keverni, tehát az ő töltelékébe lesz, én nem akarok, hát igen, kinek mi, neki bab, nekem meg kukorica. Vettem olajsprét,
2 darabot is rögvest, ugyanis most akciós, aztán 1600 forint 2000 helyett, vagy valahogy így, úgyhogy arra gondoltam, hogy ez most amúgy is megéri, meg amit használok, az már kifogyott, és talán még egy van a szekrényben, úgyhogy ez ilyen utánpótlásnak lett véve. Aztán vettünk cheddar sajtot, eredendően reszeltet akartunk venni, ugye ezt is a tortillába, de aztán a Tomi mondta, hogy ez szerinte sokkal jobb minőségű, meg hát ugye azért a reszelt sajtokat valamivel kezelik, vagy hát nem kezelik, de beszórják, tehát liszttel, vagy keményítővel, hogy ne tapadjanak össze, és ez megint csak plusz kalória. Szóval, és hát nem sajt. Na mindegy, szóval vettünk egy tömb sajtot, ezt fogjuk belereszelni a tortillába. Tominak hoztunk haza egy Kinder Bueno-t, aztán vettünk 2 fűszert, ugye az egyik a fokhagyma granulátum, bár szerintem ez még van itthon, és vettünk füstölt paprikát is, ez is van itthon szerintem, de mindenképpen ugye a tortillának tehát a húshoz, a fűszerkeverékhez fogjuk felhasználni. Aztán itt van a másik napi kajánk alapja, ez a sertésszőz. A minap dobta fel a Facebook a történeteimbe, már 2 évvel ezelőtt volt az, amikor életemben először csináltam bulgogit, és ez adta az ötletet, hogy ez legyen majd vasárnap az ebéd, úgyhogy sertésszűzzel fogok készíteni bulgogit, van hozzá még szószom is, és hagyma kell hozzá, rizssel fogjuk enni, még ugye a kimcsit se bontottam fel, úgyhogy lehet, hogy még egy kis kimcsit is fogunk hozzáenni. Szóval a lényeg az, hogy szombaton tortillatekercs lesz, és vasárnap pedig bulgogi. Akkor ugye tortillatekercshez nyilván vettünk tortilla lapot, még a fagyasztóban is van egyébként, de ez nem lett volna elég, úgyhogy vettünk tortillát. És akkor gyümölcs szekció. Na, hát először is vettem fagyasztott meggyet, mert ugye most nyáron nincs elég friss gyümölcs a polcokon. Én fagyasztott megyre vágytam, és igazság szerint ehhez vettem ugye a joghurtot, hogy egy kis gyümölcsjoghurtot csináljak magamnak. Valamiért ezt most megkívántam. Lehet, hogy eleve a tejterméket kívántam meg, mert mostanában nem nagyon ettem. És ugye múlt héten, vagy mikor vettem azt a probiotikus joghurtot, úgyhogy azt nyeltem, mint a kacsa nokedlit, és most pedig ezt találtam ki magamnak, meg egyébként is szerintem így esténként egy csészényit így tök frissítő elszopogatni a fagyasztott megyből, bár ez lassan felpuhul. Na és akkor vettünk még dinnyét, ilyen kis mini dinnyét, hát remélem jó lesz, mert a nagy, az nem fér a hűtőbe, vagy csak nagy nehézségek árán, és azt én nem bírom, amikor a hűtőben ott púposkodik egy buzi nagy dinnye, úgyhogy hát vettünk egy kis bébi dinnyét. Igen, bébi dinnyét. Na, hát remélem jó lesz. És akkor itt van a pia szekció, Tominak hoztunk egy pécsi sört, meg 2 Perlenbachert, ez most jó áron volt, elég olcsó volt, és nekem pedig ampullákat töménytelen mennyiségbe, egy nő előttem berakott egy rekesszel, és ezen felbuzdulva arra gondoltam, hogy én is beteszek egy rekesszel. Na, hát ennyit vettünk most, és még nincs vége a dalnak, mert egyelőre fogalmam sincs, hogy a jövő héten mit fogok enni, bár terveim szerint a fogyasztó tartalmát akarom egy kicsit pusztítani, de minden esetre még nem búcsúzok el, mert folyt köv. És vasárnap lett. Ma fogom megcsinálni a bulgogit, meg előkészülök majd a jövő hétre is, legalábbis a reggelikkel, mert úgy tervezem ugye, hogy a hétfői napon még azt teszem, amit ma főzök, és na mindegy, megmutatom, hogy miket vásároltam az Auchanba. Na kezdjük itt. Vettem egy paprikás chipset, nem tudom, hogy ez a saját márkás paprikás chips milyen ízű. Nekem ugye egyébként a kedvencem a paprikás ízű chips, úgyhogy ezt most megkóstoljuk. Aztán Tomi anyóskámnak hozott egy doboz kapszulás kávét,
és van itt egy ice coffee is, cappuccino, ezt a Tomi vette magának, alig várja, hogy megihassa, de én meg itt feltartom őt ezzel a hülye kis foodhall-lal. Aztán Tomi választott magának 2 sört, hát ez nem tudom, Svitani, nem tudom mi ez a sör, én meg ilyet nem is láttam soha, mindegy, vett egy ilyet, meg egy ilyen Old Prague nevű sört. Aztán ezt még szintén a Tomi lőtte, ezt az üveges zöld borsót, ezt rizssel szokta megenni, szóval ilyen rízi-bízinek. És ez megint csak a Tomi miatt vettük, ezt a mangalica zsírt, ezt nem tudom, minek kell neki most így pontzsír. Én pedig hoztam ilyen konzerv zöldborsót, ugye megfogadtam, hogy fagyasztott zöldborsóból egy darabig biztos, hogy nem akarok főzeléket csinálni, úgyhogy ez lesz majd a héten a főzelékem, zöld borsó főzelék, és ezt is nyilván saját márkás terméket vettem, mert az lényegesen olcsóbb, mint a Bonduelle vagy ilyenek. Akkor hoztunk egy saját márkás csicseri borsót, ezt a Tomi vette, nem tudom mihez fogja így enni hétközben. Aztán hoztam pár szem krumplit, ilyen kis fehér, vagy hát sárga burgonyát, tényleg nem sokat, mert csak egy picit akarok a héten krumplipürét csinálni, és ahhoz ez bőven elég lesz. Aztán Tomi savanyúságként hozott savanyított uborkát, valamiért nem volt kovászos uborka az Osamban, pedig azt szeretett volna venni, úgyhogy hát savanyított uborka lesz. Aztán ugye a sörről volt már szó, Balaton szelet, ez is állítólag jó áron volt, mert azt hiszem Osan hűségkártyára, vagy valahogy így. Akkor én neki buzdulva a múlt heti zöldségleves kreációmnak, vettem megint egy zöldségleves mixet, ez Osanos, ugye nem a Tesco saját márkás, hanem Osan saját márkás termék, ez 1 kiló egyébként, és ugye ezek vannak benne, karfiol, akkor póréhagyma, répa, zöldborsó, meg krumpli is van benne, illetve szárzeller, ha jól látom. Úgyhogy ezeket tartalmazza, és akkor majd ebből fogok egy kis leveskét csinálni magamnak valamikor, amikor megkívánom. Akkor a Tomi választott magának valami édességet, ezt nem tudom mi ez, és hoztunk haza még 2 csomag egész fekete borsot, ezt ugye a borsmalomba, és végezetül vettem még egy kis csirke mellett, ezt majd ledarabolom, és ebből a héten lesz valami, illetve igen, de egyébként megy a fagyasztóba. Na, úgyhogy ezeket vettük, vettünk még egy csomag nyomtató papír, de hát az nem élelmiszer, úgyhogy ez olyan körülbelül 10 000 forint volt, amit most vettünk így hirtelen vasárnap. Augusztus 3-a hétfő van, és ma reggel úgy döntöttem, hogy feladom most 2 hétre a főzést, legalábbis az ebéd főzéseket, mert hát eszembe jutott, hogy most megint 2 hétig helyettesítek, ami azt jelenti, hogy 1 órával minden nap később érek haza, és hát ebben a 40 fokban sincsen kedvem túl sokat főzni, úgyhogy úgy voltam vele, hogy most ezt így abszolút elengedem. Még őszintén szólva tegnap vásárolt csirkemelleket sem pucoltam le és adagoltam ki, úgyhogy majd valószínűleg ez most fog eljönni. Szóval egyszerűen nem volt most kedvem főzni, úgyhogy megrendeltem ebédet, igen, és igazság szerint ennyit szeretem volna csak elmondani. Azért meg fogom mutatni, hogy miket ettem, úgyhogy most elköszönök mindenkitől, szép napot nektek, hát mire ezt a videót látni fogjátok, addigra valószínűleg már enyhül az idő, de remélem mindenki megúszza ezt a szörnyű időjárást, túl leszünk rajta, főleg ezen az energiaválságon, úgyhogy tényleg kitartást, mert az energiaválságnak nem lesz vége akkor sem már, amikor kijön ez a videó, és akkor köszönöm, hogy itt voltál,
Ha tetszett a videó, akkor küldj egy lájkot, iratkozz fel a csatornámra, esetleg hype-oljál, írjál valami kommentet, ha valami kérdésed van, vagy valami megjegyzésed van, és akkor most nézzük, hogy miket ettem a héten. Sziasztok!